A sütő tisztítása fárasztó házi munka. Azonban a pirolitikus öntisztítási technológiával a sütők önmagukat tisztítják. A pirolitikus technológia elvét több mint 30 éve dolgozták ki, és ez a sütőtisztítás legtökéletesebb módja. A pirolitikus öntisztítási ciklusok 1,5–2 órát tartanak, attól függően, a pirolitikus öntisztítási program alaposan kitisztítja a sütőt, még a legnehezebben elérhető helyeken is, és ezután a sütő úgy néz ki, mintha új lenne. Ez a pirolitikus technológia 500 fokra fűti fel a sütőt. Ezen hőmérséklet elérésekor a sütő finom hamuvá égeti az ételmaradékokat. A hamut nedves szivaccsal vagy törlőkendővel egyszerűen letörölheti. Minimális aggodalom, minimális erőfeszítés, minimális időráfordítás. A pirolitikus öntisztító sütők gazdaságosak is. A kézi tisztítás átlagos költsége hagyományos tisztítóeszközökkel 1,25 €, míg egy pirolitikus öntisztító ciklus mindössze 38 centbe kerül. A pirolitikus öntisztítással értékes időt takaríthat meg, nincs szükség többé dörzsölésre, és egy gyors törlés elegendő. Nincs szükség a hagyományos tisztítási kellékekre, nincs szükség vegyszerekre, kevesebb háztartási hulladék. A katalizátorok eltávolítják a kellemetlen szagokat, és a pirolitikus öntisztítás rendszeres használata szintén fokozza a sütő hatékonyságát. A pirolitikus öntisztítás csodákat művel még a legszennyezettebb sütőben is. A legtöbb modellnél különböző, előre beprogramozott intenzitású tisztítási ciklusok választhatók. A ciklus végén a program automatikusan kikapcsol. Pirolitikus öntisztító sütőink alapkivitelben beépített biztonsági funkciókkal rendelkeznek. A sütő ajtajába beépített több rétegű üveglap extra szigetelést biztosít a sütő belsejében keletkező hő megtartása, a ventilátoros elszívó sütés és pirolitikus öntisztítás közben is hűti az ajtót a levegő keringetésével. A pirolitikus öntisztítási ciklus alatt 300 Celsius fok hőmérséklet elérésekor automatikusan bekapcsol az ajtózár is. A még nagyobb biztonság érdekében bizonyos típusok gyermekzárral is fel vannak szerelve, ami megakadályozza a kezelőpanel véletlen működtetését. Azonban a pirolitikus öntisztítási technológiával a sütők önmagukat tisztítják. A sütő finom hamuvá égeti az ételmaradékokat. A pirolitikus öntisztítással értékes időt takaríthat meg, nincs szükség többé dörzsölésre, egy gyors törlés elegendő. Mennyivel jobb, mint egy órán keresztül kézzel tisztítani a sütőt. Pirolitikus öntisztító sütőink alapkivitelben beépített biztonsági funkciókkal rendelkeznek. A kézi tisztítás átlagos költsége hagyományos tisztítóeszközökkel 1,25 €, míg egy pirolitikus öntisztító ciklus mindössze 38 centbe kerül. A pirolitikus technológia elvét több mint 30 éve dolgozták ki, és ez a sütőtisztítás legtökéletesebb módja. Minimális aggodalom, minimális erőfeszítés és minimális időráfordítás.